113. Zsoltár. Alleluja! Dicsérjétek az Úrnak szolgái, dicsérjétek az Úr nevét! Legyen áldott az Úr neve, mostantól fogva mindörökké. Napkelettől fogva napnyugatig, dicséretes az Úrnak neve. Fölséges az Úr minden nemzetek fölött, és fölötte áll az egeknek az ő dicsősége. Ki olyan, mint a mi Urunk Istenünk, aki a magasságban lakozik, és lehajol, hogy letekintsen az égre és a földre. Fölemelvén a földről a szükölködőt, és a sárból kiragadva a szegényt, hogy helyet adjon neki a fejedelmek között, az ő népének fejedelmei között. Aki a házban lakást ad a magtalannak, mint fiakon örvendező anyának. A 114. Zsoltár. Alleluja! Amikor kijött Izrael Egyiptomból, Jákob háza a barbár nép közül, Júdea lett az ő szentélye, Izrael az ő birodalma. Látta a tenger és elfutott, a Jordán vize visszafordult. A hegyek táncoltak, mint a kosok, és a dombok, mint a juhok bárányai. Mi lelt téged, tenger, hogy elfutottál, és téged, Jordán, hogy visszafordultál? Titeket, hegyek, hogy táncoltok, mint a kosok, és halmok, mint a juhok bárányai. Az Úr arcától remegjél, föld, Jákob istenének arcától, aki a kősziklát állótóvá változtatta, és a kőszálat vizek forrásaivá. A 115. Zsoltár. Nem nékünk, Uram, nem nékünk, hanem a Te nevednek adj dicsőséget, a Te irgalmasságodért és igazságodért. Miért mondanák a nemzetek, hol van az ő Istenük? A mi Istenünk pedig a mennyben van, mindent, amit akart, megcselekedett. A nemzetek bálványai ezüst és arany, emberi kezek alkotása. Szájuk van, és nem fognak beszélni, szemük van, és nem fognak látni, fülük van, és nem fognak hallani, orruk van, és nem fognak szagolni, kezük van, és nem fognak tapintani, lábuk van, és nem fognak járni, nem fognak kiáltani az ő torkukkal. Hasonlók lesznek hozzájuk, akik azokat csinálják, és mind, akik azokban bíznak. Izrael háza az Úrban remélt, oltalmazójuk és pajzsuk. Áron háza az Úrban remélt, oltalmazójuk és pajzsuk. Akik félik az Urat, az Úrban reméltek, oltalmazójuk és pajzsuk. Az Úr megemlékezett rólunk, és áldjon meg minket. Áldja meg Izrael házát, áldja meg Áron házát, áldja meg mindazokat, akik félik az Urat, a kicsinyeket a nagyokkal együtt. Gyarapítson meg az Úr titeket, titeket és gyermekeiteket. Áldottak vagytok ti az Úrtól, aki a mennyet és a földet teremtette. Az egek az Úrnak egei, a földet pedig az emberek fiainak adta. Nem a halottak fognak dicsérni téged, Uram, nem is azok, akik alászállnak a hallgatásba, hanem mi, akik élünk, áldjuk az Urat, mostantól fogva mindörökké. A 116. Zsoltár. Alleluja! Szeretem, mert meghallgatja az Úr az én könyörgésem szavát, mert hozzám hajtotta fülét, amikor az én napjaimban segítségül hívtam. Körülvettek engem a halál kötelékei, és az alvilág gyötrelmei rám találtak. Megtaláltam a szorongatást és a fájdalmat, és segítségül hívtam az Úr nevét, ó Uram, szabadítsd meg az én lelkemet! Irgalmas szívű az Úr és igazságos, könyörületes a mi Istenünk.
a kicsinyeknek őrzője az Úr. Megaláztak, és meg fog szabadítani engem. Térj vissza, lelkem, a nyugalmadhoz, mert az Úr jót tett veled. Mert kiragadta a lelkemet a halálból, szemeimet a könnyhullatásból, lábaimat az elbukásból. Az Úr színe előtt fogok járni az élők tartományában. Akkor is hittem, amikor így beszéltem, megaláztak nagyon. Így szóltam fölindulásomban, hazug minden ember. Mit adjak az Úrnak viszonzásul, mindazokért, amiket nekem adott? Veszem az üdvösség kelyhét, és segítségül hívom az Úr nevét. Fogadalmaimat megadom az Úrnak, az ő egész népe színe előtt. Drága dolog az Úr szemében az ő szentjeinek halála. Ó, Uram, én a te szolgád, vagyok, és szolgálód fia. Elszakítottad az én kötelékeimet. Neked fogom áldozni a dicséret áldozatát, és segítségül fogom hívni az Úr nevét. Fogadalmaimat megadom az Úrnak, az ő egész népe színe előtt, az Úr házának csarnokaiban, a te közepedben, Jeruzsálem. A 117. Zsoltár. Alleluja! Dicsérjétek az Urat minden nemzetek, együtt dicsérjétek őt minden népek. Mert megerősödött fölöttünk az ő irgalmassága, és az Úr igazsága megmarad mindörökké. A 118. Zsoltár. Alleluja! Hálát adjatok az Úrnak, mert jó, mert az ő irgalmassága örökké való. Mondja most Izrael, mert jó, mert az ő irgalmassága örökké való. Mondja most Áronnak háza, mert az ő irgalmassága örökké való. Mondják most, akik az Urat félik, mert az ő irgalmassága örökké való. A szorongatásból segítségül hívtam az Urat, meghallgatott engem az Úr, és tágasságra vezetett. Az Úr velem van, nem fogok félni, mit tehet velem az ember. Az Úr velem van, az én segítőm, és én le fogok nézni ellenségeimre. Jobb az Úrhoz menekülni, mint az emberben bízni. Jobb az Úrhoz menekülni, mint a fejedelmekben bízni. Az összes nemzetek körülvettek engem, és az Úr nevében elpusztítottam őket. Körülvettek engem, mint a méhek, és föllobbantak, mint a tűz a tövisben, és az Úr nevében elpusztítottam őket. Rám rohanva megtaszítottak engem, hogy elessem, de az Úr megtartott engem. Erősségem és dicséretem az Úr, és szabadításom lett. Az örvendezés és a szabadulás hangja az igazak sátraiban. Az Úr jobbja erőt cselekedett, az Úr jobbja fölmagasztalt engem, az Úr jobbja erőt cselekedett. Nem fogok meghalni, hanem élek, és hirdetni fogom az Úr cselekedeteit. Fenyítvén megfenyített engem az Úr, és a halálnak nem adott át engem. Nyissátok meg nekem az igazságosság kapuit, bemenvén azokon hálát adok az Úrnak. Ez az Úr kapuja, az igazak fognak bemenni rajta. Hálát adok neked, mert meghallgattál engem, és szabadításommá lettél. A kő, melyet elvetettek az építők, az lett a szegletnek fejévé. Az Úrnak műve ez, és csodálatos a mi szemünkben. Ez az a nap, melyet az Úr szerzett nekünk, újjongjunk és örvendjünk rajta. Ó, Uram,
szabadíts meg engem, ó Uram, adjál jó szerencsét. Áldott, aki jön az Úr nevében, áldást mondunk rátok az Úr házából. Isten az Úr, és megvilágosított minket. Tartsatok ünnepet lomboságakkal egészen az oltár szarvaiig. Én Istenem vagy te, és hálát adok neked. Én Istenem vagy te, és magasztallak téged. Hálát adjatok az Úrnak, mert jó, mert az ő irgalmassága örökké való. A 24. fejezet. Ne versengjél a rossz férfiakkal, és ne vágyakozzál velük lenni. Mert rablásokon gondolkodik az elméjük, és ajkaik veszedelmet szólnak. Bölcsességgel épül a ház, és okossággal erősödik. A tanításban telnek meg a kamrák minden drága és szépséges jóval. A bölcs férfi erős, és a tanult férfi megszilárdítja az erőt. Mert megfontoltsággal készülj háborúra, és szabadulás lesz, ahol sok jó tanács van. Magas az ostobának a bölcsesség, a kapuban nem nyitja meg a száját. Akinek az esze rossz tetteken jár, azt veszedelmes férfinak hívják. Az ostoba gondolata bűn, és az emberek utálata a megszóló. Ha elhagyod magad a szorongatás napján, megfogyatkozik az erőd. Ragad ki azokat, akiket a halálba visznek, és akiket a pusztulásba vonszolnak, tartsd vissza. Ha mondanád, nem tudtunk róla, nem, de a szív mérlegelője, ő tudja, és lelked őrzőjét meg nem téveszti semmi, és megfizet az embernek cselekedetei szerint. Egyél, fiam, mézet, mert jó, és a lépes méz nagyon édes a torkodnak. Ilyen, tudd meg, a bölcsesség a lelkednek, amit ha megtalálsz, javadra lesz, és a reményed nem híjusul meg. Ne leselkedjél, ó gonosz, az igaznak házára, és ne háborgasd az ő nyugalmát. Mert hétszer esik el az igaz, és fölkel, a gonoszok pedig elvesznek a gonoszságban. Amikor elesik ellenséged, ne örülj, és az ő romlásán ne ujjongjon a szíved, nehogy véletlenül lássa az Úr, és bántsa őt, és elvegye róla a haragját. Ne lobbanj haragra a legrosszabbak miatt, és ne versengjél a gonoszokkal, mert nem lesz jövője a gonosztevőnek, és a gonoszok mécsesét kioltják. Féljed az Urat, fiam, és a királyt, és az újdonságokat követők közé ne keveredjél, mert hirtelen jön az ő pusztulásuk, és mindkettőjük romlását ki ismeri. Ez is a bölcseknek szól. A személyválogatás az ítéletben nem jó. Aki azt mondja a gonosznak, igaz vagy, azt átkozni fogják a népek, és megtagadják a törzsek. Akik pedig vádolják őt, azokat dicsérni fogják, és rájuk száll a jóknak áldása. Csókkal illeti az